Mindenki elmondhatta mindig, hogy mi az, amiért idejössz, mi az, amit ebből az egészből már tapasztalsz, mi az, ami hozzátett az életedhez a tudatosságból. Én szeretném, hogyha egy páran megosztanátok a többiekkel, mert hiszen pontosan azért vagyunk itt, hogy ezt képes mindenki oly módon alakítani, tehát az életét ezzel a tudással, és mindent, amit el akar érni, hogy itt a saját személyes megjelenésetekkel tesztek egy picit ahhoz, hogy a többiek, akik még most kezdik ezt az egészet, hogy érdemes, csak menjünk és haladjunk tovább. Akkor adom először Attilának. Igazából én eddig, amíg Ilikével nem találkoztam, kerestem az utamat folyamatosan, jártam sokfele, de nem találtam meg azt az utat, amit igazából kerestem. Pont ezen a programon láttam meg önmagam. Nagyon megváltozott az életem. Tudom, hogy mit akarok, merre megyek, és hogy idáig is ugye teremtettem azt, amit elértem, csak tudattalanul, de mióta tudom, hogy én teremtek, azóta tudatosan arra figyelek, ami nekem jó. Történnek velem is rossz dolgok, de nem azzal foglalkozom, hogy most ebbe belemegyek mélyebben, hanem hagyom, mert ez nem tudom nem történté tenni, hanem arra figyelek, hogy mi az, hogy hogyan tudok belőle legjobban kijönni, arra megyek, és tök jól élem az életem. Mit csinál, amit mindig mondok? Aki azt csinálja, amit mondok, annak működik, azaz működteted. Igen, hát régen belementem ezekbe, és nagyon rosszul tudtam magam érezni, most már ennek nyoma sincsen, tehát hogy teljesen jó így az életem. Nem mész bele olyan elemzésekbe, aminek semmi értelme? Hát az agyalást abba kell hagyni, mert nagyon tudtam agyalni, tehát hogy egóból nagyon jó, nagyon magasan tudtam lenni régebben. És milyen eredményt hozott ez neked? Azt mondod, megváltozott az életed. Hát az, hogy nem agyalsz, az egy dolog. Hát nem élem stresszesen az életemet, teljesen nyugodt vagyok. Egyre inkább megvalósulnak azok a dolgok, amiket elterveztem, például? És figyelek rá. Hát most nyitottam egy új szervizt, akkor még a futás. Azzal is nagy terveim vannak, nem véletlenül edzem ennyit. Biztos ismertek a kékkört. Azt szeretném lefutni. Hány kilométer? Ez 2540, de nem öncélúan, hanem egy alapítványt szeretnék létrehozni és gyűjteni a rászoruló gyerekeknek így az utam során. És hogy ezt így nagy szeretettel. Gratulálok, Attila. Köszönöm. Ki szeretném még? Melyik költöknek adjam először, Balázs? 2021-ben volt az első egyes táborban. Én ott felírtam kb. 6 sort, és azokat így folyamatosan megvalósítom, és óriási élménnyel és szeretettel és hálával, és hát óriási segítséget kapok tőled. Én gyerekkorvosként dolgoztam, úgy volt szerintem az ország egyik legnagyobb praxis az enyém, hogy én azt hittem, hogy rossz gyerekkorvos vagyok. Utáltam a pénzt, tehát nekem a pénz az volt, hogy én gyógyítani szeretnék, minél több embert, minél inkább ingyen, és nyilván ebben nagyon hamar ki lehet égni és tönkre menni. És akkor ezek így átfordultak, a pénzt azt nagyon szeretem. És amióta szerettem, azóta nagyon sok is van, tehát úgy nyilván relatív ez, de úgy érzem, hogy tényleg elkezdett áramolni. Leírtam, hogy szeretnék, amellett, hogy gyerekkoros vagyok, nekem mindig voltak ötleteim, de szeretnék egy olyan terméket, ami megvalósul és valóban hasznos és jó szolgálatot tesz, és egyébként meg nekem sok pénzt fog hozni. Emellett van egy mobilkonyha vállalkozásom, amit szintén tavaly találtam ki, és abból most lett termék. Hogy teremtette ezt a Balázs? Úgy, hogy már előzetesen is, a saját praxisában is úgy működött, hogy másképpen, mint a többiek. Pár hónapja dolgozom együtt a Balázssal, és ugyanúgy indult, mint annak idején a Gábor, hogy hát ugye nincs pénz. Szinte pár nap alatt lett pénz, és szinte pár hét alatt minden ott tartott, ahogyan szeretted volna. Így van?
Ezek a döbbenet, amikor bennetek csak a hiány jelenik meg, és közben kiderül egy pillanat alatt, de ahhoz kellett, ugye, hogy rám figyeljetek. Hogy rám figyelj, és ne higgyed tovább azt, amit eddig hittél, hanem lásd, hogy lehet másképpen. És ez az, amikor az ego hisz valamit, elhiszed, vagy nem hiszed. Vagy éppen azt mondod, hogy oké, amit hiszek, az nem valóságos, nincs hit vagy nem hit, hiszem vagy nem hiszem, hanem tudom, hogy én teremtek, és megvalósul általad, és olyan gyorsan is lehet, ahogyan csak szeretnéd azt. Gábor? Én igazából Ilikének, meg ennek a tudásnak köszönhetek nagyjából mindent, vagy hát nem nagyjából, hanem igazából minden, mert 3 év alatt egy elég nagy ételházhoz szállító céget építettem, és több mint 40 alkalmazottunk van, az éven megcsináljuk a milliárdos árbevételt, és nem innen indultam, hanem azért messze volt az út, és belekezdtem valamibe, és bukdácsoltam, most pedig ez Ilike segítségével tényleg úgy épül fel, hogy kitaláltam valamit, vagy megjelent bennem valami, és az épül. De csak azért, mert hallgattál rám. Amikor nem, akkor már megint ment minden a lecsóba majdnem. Igen. Amikor úgy éled meg, akár a magánéletedben, akár a vállalkozásodban, hogy valami nem jön össze, valami nincs rendben, akkor az nem biztos, hogy rossz. Lehet, hogy számodra az a lehető legjobb. Mert akkor kapsz egy másik esélyt, egy másik irányt. Ugye? Apa elutasított, majd most megcsinálod a sajátodat. Így van, Danikám, akkor itt a mikrofon. Hát én is a Gáborhoz csatlakoznék annyiban, hogyha nem találtam volna meg, vagy rád, hát akkor én is a süllyesztőben lennék még, valószínűleg. Én egy hatalmas ellenállással voltam a szüleim szakmája felé, az ékszerészet felé, és nagyon sokáig nem láttam, hogy az mekkora érték, és hogy egyrészt az, amit ő létrehozott, mekkora érték, másrészt, hogy maga ez a szakma mekkora egy érték, ami ugye már én értek hozzá, és dolgoztam is benne. Úgyhogy hát én is volt, hogy kőműves voltam egyetem után, tehát ilyen össze-vissza mentem, de most nem tudtam ugye apukámmal dűlőre jutni, hogy együtt dolgozzunk, úgyhogy elkezdtem megcsinálni a saját üzletemet. Hát én ettől olyan boldog lettem, hogy ezt most itt kimondtad az előbb, Dani. Imádlak. És minden egyszerűen áll össze, és látom az egészet, hogy lesz. Nem látok mindent belőle, de úgyis haladni fog, úgyhogy. Rengeteget köszönhetek, hogy ezt a tudást élhetem. Szakmámban előtte is így sikeres voltam, de most jóval sikeresebb vagyok, és mondhatjuk így a múlt évem, hogy talán arra vagyok így a legbüszkébb, hogy amellett, hogy az év elején építkeztünk, áprilisban megszületett a Nara kislányunk, aztán augusztus végén kiderült, hogy még egy babát várunk, tehát hogy mondhatjuk azt, hogy nem unatkoztam. Így ennek ellenére úgy sikerült rekordévet csinálnom egy 17 éves karrierembe, hogy mellettem tényleg így a családommal annyi időt töltöttem, amennyit akartam, és tényleg keveset dolgoztam. És mellette így jutott időm mindenre. És ami a lényeg, hogyha most itt ki akarunk valamit emelni a tudatosság szemszögéből, akkor te már tudatában vagy, hogy veszteség nem létezik. Igen. Marcikám. 5 éve voltam ezen a programon, és nagyon érdekelt a vállalkozói világ, üzletemberekkel szerettem volna kapcsolódni. Ugye marketinget végeztem valamikor, de azt így picit félretettem. 5 éve voltam itt, és 3 év után meg a világ legnagyobb üzleti szervezetének a magyarországi marketing igazgatója lettem. Szoktad mondani, hogy rálátást kapunk az egész életünkre, és hogy nekem gyakorlatilag egy csomó olyan megélésem van, hogy rálátást kapok olyan dolgokra, amik történtek velem a múltban. És ez az, amiről mindig mondom, hogy újra és újra jössz magaddal szembe, újra és újra látod. Mi is nyilván tudatosan köszönhetjük a vállalkozásunk épülését, de ennek sokkal nagyobb értéke az az, hogy közben mivé váltunk, úgymond, mint vállalkozó, és hogy mennyire lettünk benne magabiztosak, és hogyan léptünk mindig egyre tovább magunk felé, meg így az egész vállalkozásunkban. És ez most meg a családi élet volt még, amit így szerettem volna kiemelni, hogy először ugye egymásra találtunk, és most pedig ugyanebben az érzelemben várjuk a kislányunkat.
És Vivikém, egy kérdés, hogy az az előző életed, most így mondva, mielőtt mondjuk találkoztunk, ha úgy ment volna, akkor most mi lenne? Az a nélkülözés. Semmit nem tudtam magamnak megvenni, semmi nem volt, ha volt, azt is elhagytam, vagy ellopták, hogy abból eljutni oda, hogy tényleg gyakorlatilag nincsenek anyagi problémáink, tudunk előrelépni a vállalkozásban, nagyon eredményes, most már anyagilag is hónapról hónapra. Soha nem szerettem azt, ahol tartottam, de most először már vagyok elégedett azzal, hogy úristen, tényleg az mekkora érték, hogy abból a semmiből ide eljutni, hogy az valami. Köszönöm szépen. Tomi. Nekem a tudatosság eredménye gyakorlatilag 2 évvel ezelőtt kezdett kibontakozni, amikor megértettem, és az egyik táborban Ilikét megkértem, hogy esetleg tudna ebben nekem még többet segíteni, mert hogy mindent tudni akarok erről, úgymond. És aztán onnan, hogy elkezdtem gyakorlatilag ezt komolyan venni, korábban az volt, hogy felépítettem valamit, és mindig leromboltam gyakorlatilag, úgyhogy szinte a nulláról indultam egyébként, minden szinten párkapcsolat, meg munka, minden ami az életemben volt, az ilyen kis semmi. És aztán gyakorlatilag akkor lett meg ugye az üzleti célú nyaraló, és csináltuk meg nagyon jól, és egyébként abból egy nagyon szép vállalkozás lett végül, nagyon szépen hozott, vagy hoz is a mai napig. Szerintem ez életem első igazi olyan vállalkozása, ami nem csőddel végződött. Amiben most dolgozok, az is volt korábban, ugye ez a kereskedelem, és akkor még pénzzel is benne voltam, és ott nagyon kis csikók voltunk, és az is úgy végződött, hogy az is rosszul végződött, maradjunk annyiba. Tehát mindenből kicsináltad magad mindig? Párkapcsolatból mindenből. Hát meg nyilván nem is a megfelelő partnereket találtam meg, mert azért ott is volt baj, maradjunk annyiba. Aztán ugye jött a Viki, őt is oda sorolom, ami életem egyik nagy sikere, talán a legnagyobb sikere a házasságom. És élünk a kis erdőszéli házikónkban, amit szépen újítgatunk. Hát az se volt. Nem volt házikó, nem volt. Az is a semmiből lett gyakorlatilag, abszolút a semmiből. Pont a Viki előtt egy hónappal mondta, hogy nekünk soha nem lesz házunk. Mondom, de majd lesz, majd meglátjuk, meg de. És akkor egy hónapra meg valahogy sikerült összehozni, de az is egy ilyen varázslatos dolog volt, úgyhogy gyönyörű szépen épült az életünk. A Viki is ugye részt vett gyakorlatilag, ő is teljesen nyitott a tudatosságra, gyönyörű szépen tudja élni, szerelemben élünk, boldogságban, és most már az anyagi részek is elkezdtek úgy megindulni, ahogy azt mi szeretnénk. Úgyhogy szerintem az előbb az arcomra volt írva, hogy mit köszönhetek a tudásnak és Csattos Ilonának. Úgyhogy köszönöm.